Puskásából későn futott, neki csak a füle jutott. Zimmer-zum, zimmer-zum, lesser, fitzer, bum, bum, bum. Herceg kisasszony vagyok, igényeim jó nagyok. Kedvelem a mulatságot, fényes estériekre járok. Párizsból rendelek ruhát, társalkodó nők komornát. Ide is hintó érkeztem, odakint vár a jegyes. Z-betű a én jelem, mert a nevem Zolló. Bátor vagyok, bátor vagyok, és jó karforgató. Beszületett embereknek a védelmezője, a gonosznak, meg a rossznak a megbüntetője. Bárkivel kiállok, összeszedem eszemet, és ahol megfordulok, ott hagyom a jelem. Megint elfáradtál. Én vagyok, aki segít, szokszokról én rólam mesél. Könyvekben is megismerhet, Disneylandben felkereshet. Mi kiegér jó fajtászom, együtt vagyunk a filmben. Történt velünk számos eset, mindegyiken nevetetek. Eljöttem most, kihoztátok, kedves fiúk, kedves lányok. Thank you.
Ügyes másérnek kalapája, végigülnek kopapálnál. Volt egy kis csacsi, szürke ruha rajta, édes anyja haszi, okorába adta. Nem ízlett a tanulás a kis csacsikának, játszalozni, ugrászdozni, inkább tettet támad. Elcsavargott a csacsi, lépve legelőle, így lett aztán csak hamar, egy nagy szamály belőle. Én vagyok a megszóltál én ujjacskámat, azután szád ne jár, mély álomban álltam, de régen királti felébresztett engem, így én sikerózika ideje. Szávirárra, virárra, létem minden rosszán, megvele szívet, szárnyamán raktadam, ha elsőre elrejtődöm, szép létem megszögel, sort is badára barát, szép az élet csupa be, lenevet a napsudát. Fajtól a békonyába, gyere el a foszibába, semmiért nem rosszakba, vágtassuk el a falokba, rakjunk csöndöt kárkonyába, hasakodjunk békonyába, sőt, nyomban tőle, szépen egy-kettő. Lájtallagok hátán szállok, hajlandozó megmegállok. Tovaröppent egy hal futam, szökkenve futam be utam. Szökkenek, forgok, röppenek, következik egy piruett. Balettánca művészetem, áttáncolom az életem. Én a préri egyik apacs fia vagyok, részbőrű indián, kinek szeme ragyog. Az ilyen jól bánok, Jatagánnal szintén, kedvel ezért a hír
Remélem így sem fogok unatkozni, és indián táncokat fogok majd eltáncolni. Lette szárnyam tárom, 1, 2, 3. Ha bárki keres, ha elalszik, rögtön megtalálom. Csukott szemmel is látom, otthonom az álmod. Otthonom az álmod, tünte fénye látod. Álmaidban teljesítek 3 kívánságot. 1, 2, 3, letje szárnyam szárom. Morálunk kedvesek, farsangoljunk helyet, hogy elűzzük a telet. Süröt forrott a sok népség, reggelig tart a vendégség. Örök a sok táncos vár, 3 napig áll a bán. Farsangolén isszotás, nekünk rájuk jön egymás. Vagyok a hőspókember, újat húzni senki nem mer. 3 jövök, nagyot ugrok, falat és áthidalok. Felmászok a asztalon is, mint polka asztalon. Csíkusomba rötköltökön eső eljöttök, deaxinokon pihenek viszonyod izgeletek. A szégmezőt megcsoltam, sok kis boga parton, eszállok erőjétek, onnan gyűjtöm be a mézet. Jelenünket bemutatunk, elveszülök kimentek. Most következik a móka, zene, tánc és egyebek. Kívánjuk, hogy jó életűen töltsétek meg perceket. Reméljük, hogy jól mulatunk továbbra is veletek. Szeretnénk megköszönni a figyelmet, és első dolgom az lenne, hogy megdicsérjem a gyerekeket, hiszen láthatták a kedves szülők is, hogy amióta 1 év eltelt, milyen sokat fejlődtünk. Az, hogy minden gyerek odaállt és végigmondta a versét, olyan szépen, olyan hangosan, ahogy ezt gyakoroltuk a főpróbán, hát ez nagyon-nagyon dicséretes, nagyon büszke vagyok rátok, és ígértünk jutalmat, amit most meg is fogtok kapni. Noémi Obonétől egy díszoklevelet a gyönyörű jelmezetekért, és azért, ahogy elmondtátok a verset és az énekeket. És én pedig egy csokoládét, mert azt is megígértük, hogy lesz egy meglepi, és még ezen kívül még egy meglepi lesz, egy gyönyörű lufi, amit majd kint megkaptok. Mielőtt odaadnám, még a szülőknek is hadd mondjak egy néhány dolgot. Szülőknek is tartogatunk egy meglepetést, mivel a mai napon lett volna a tánc délelőtt. Nem mertük ezt, féltünk, hogy elfáradnak a gyerekek, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy a meglepetésünk a következő. Körülbelül fél óra múlva érkezik a tánctanárunk és a tanárnőnk,
úgyhogy közösen egy táncórán tölthetünk el. Akinek kedve van, nyugodtan beállhat, és a gyerekekkel robhatja a táncot. A mai nap úgyis erről szól, és még egy zárójeles megjegyzés, ha már ilyen szépen itt vagyunk, március 8-i fényképeket fogunk készíteni, lehet választani és feliratkozni, majd nálunk van egy lista, úgyhogy majd a tánc után várunk szeretettel ezt. Most pedig, hogy legyen erőnk a tánchoz, átmegyünk a másik terembe, gyerekek, és iszunk egy kis vizet, üdítőt, esetleg még, ha egy kis süteményt is fogyasztunk, jó? Maradjanak a helyeteken, mert a Itt van a friss újság, nem vicc volt, úgyhogy mindenkinek jár egy újság, tehát minden családnak egy, jó? Ez az ovilapunk, a farsangi ovilapunk. Minden családnak adok egyet, jó? Sőt, megkérem a kedves szülőket, hogy hagyjáljon ezt kézről kézre, jó? Ide egyet így. Hozzák a lókítas. Várj, menjünk.